árnyékában, minden napon végigjártam álmaimnak szép országát, s vágyaimnak fellegvárát. Voltam tehát ez a régmúlt, fakult idő, szürke bénul. Kevés szavú férfi, ki két szóból is megérti, kinek mi fáj egy életre, s ki az, aki még érthetne. Ismerem az embereket, éltem köztük már eleget, így hát tudom. Isten kegyelméből együtt lehetünk, hogy áldjuk és magasztaljuk Jézus Krisztust, aki Isten lévén emberré lett értünk, vállalt emberi létünket, sorsunkat,
és ment, meghalt a Golgota keresztjén ezért a világért, hogy az ő áldozatában megújuljunk, és Isten szent lelke Krisztusivá formáljon valamennyiünket. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól és a mi Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Látjátok kivetítve a jövő heti alkalmainkat, mindenképp szeretném hangsúlyozni, hogy ma az istentisztelet után közvetlenül választói gyülekezeti közgyűlést tartunk, presbiteri tisztújítás lesz a témája. Hétfőn 17 órakor presbiteri gyűlésen találkozhatunk, 14:30 a Szeretet Otthonban, 3 órakor pedig telefonos csoportot vezetünk, ez a szerdai nap programja. Csütörtökön a templomba várunk benneteket 14 órára a nyitott templomra, 18 órára a bibliaórára. Szombaton 9:30 kezdődik Mezőkovácsházán egy egyházmegyei csendes nap, erről még mindjárt néhány mondatot mondok, és jövő vasárnap Isten tiszteleten találkozhatunk. Láthatjátok az egyházmegyei csendes napnak a meghívóját, tehát most szombaton 9:30 kezdődik, ez azt jelenti, hogy 8 órakor célszerű elindulnunk. Vannak még helyek az autókban, ha szeretnétek jönni, kérjük jelezzétek. Nyitó áhítat után Haggeus könyvéről lesz szó, a lelki és a világi vezetés miként jelenik meg Haggeus próféta könyvében. Nem hosszú ez a bibliai könyv, ha jöttök érdemes, ha nem jöttök, akkor is érdemes elolvasni, és különösen izgalmas, hogy a zsidók egy részének miért nem volt érdeke, hogy felépüljön a babiloni fogság után a jeruzsálemi templom. És ez segíthet ránézni a saját korunkra is. Lesz egy előadás még a statisztikai reformátusokról, ugye vagy örülünk, vagy sírunk, hogy mennyien vallották magukat reformátusnak, de így vannak evangélikus, katolikus testvéreink is. De a kérdés az, hogy a statisztikai számok között hol van a valóság, és hol van valóban a hitélet. Jó, szeretettel hívlak erre az alkalomra benneteket, és látjátok majd azt a kötőte listát, melyet elfogadhatunk vagy elutasíthatunk a választói közgyűlésen. Én hiszem, hogy a presbitérium jól állította össze, jó lélekkel. Látjátok a főgondnok jelöltet, a 6 presbiter és 2 pótpresbiter jelöltet, de ez részletesen ott lesz majd a szavazáson, a szavazólapon is. Szeretettel hirdetem továbbá az adakozást, hiszen keresztény életünkhöz hozzá tartozik, hogy amit Istentől kapunk, azt készek vagyunk megosztani, Isten munkájára, szolgálatára, készek vagyunk embertársaink, gyülekezeti testvéreink javára használni, hiszen nem öncélúan kapjuk Istentől az ajándékokat, a lelki ajándékot sem, hanem azért, hogy használjunk vele. Így hirdetem az adakozást, a persejbe a földszinten és a karzaton, az emeleten adakozhatok általános gyülekezeti célokra, kifejezetten diakóniára, itt lent a templomtérben a sárga dobozba elhelyezett adományaitokat fogjuk fordítani. Mivel tehát már elfogadtátok Krisztus Jézust az Urat, éljetek is ő benne, gyökerezzetek meg és épüljetek fel ő benne, erősödjetek meg a hit által, amint tanultátok, és hálaadásatok legyen egyre bőségesebb. Mivel a múlt heti istentiszteletet folytatjuk, az énekeink megegyeznek, a múlt héten énekeltekkel, legalább most jobban meg tudjuk őket tanulni. Először a 119. Zsoltár 3 versét fogjuk énekelni, népdal dallamára. Aki jár utadon, ki a jót keresi, boldog az az ember, ki az Urat féli.
Bizonyára nagyon várjátok a Heidelbergi KT-t, hogy felolvassuk, de egy hetet még kell várnatok, hiszen hosszú lesz a mai istentisztelet is, és KT-ban kicsit előre siettünk. Úgyhogy most kérünk benneteket, gyermekek, jöjjetek az úrasztala elé, Edith néni lesz veletek, és ő fog imádkozni most értetek. Imádkozzunk! Drága mennyei atyánk, az énekkel együtt mi is mondjuk, hogy áldjuk a te jó szíved, szeretjük törvényed. Kérünk, hogy így tedd áldottá most a ige hirdetéseket gyermekek, felnőttek között, hogy megerősödhessünk te benned. Amen. Amen. Isten menjen előttetek, és áldása vigyázzon rátok. Énekeljük a 100. Zsoltárt, egy gyönyörű hálaadó Zsoltárt, mind a 4 versével. Újjongja az Úrnak, szolgálja az Úrnak, nagy világ boldogan. Most olvasok az apostolok cselekedetéről szóló könyvet, és 2 igehirdetésben már foglalkoztunk azzal, hogy Efézus városában először egy házaspár a zsinagógában felfigyelt egy Apollós nevű Alexandriából származó férfira. Múlt vasárnap pedig hallottuk, hogy Pál apostol Efézus utcáján ülve, sátorponyvát javítva, beszélgetve a piacon az emberekkel felfigyelt néhány tanítványra. Ezt a történetet hallgassuk meg most, mert a múlt vasárnap is igehirdetést szeretném folytatni. Kérlek, hogy jöjj, Szentlélek, hiszen te tudod Isten igéjét élővé tenni, te tudod a szívünket megnyitni. Úgy vágyunk arra, hogy találkozzunk veled, kész a szívünk erre, jöjj, áldj meg most bennünket, tedd élővé Isten igéjét. Amen. Amíg Apollós Korintusban volt, Pál végigjárva a felső vidékeket Efézusba érkezett. Ott néhány tanítványra talált, és így szólt hozzájuk. Kaptatok-e szent lelket, amikor hívőkké lettetek? Ők így feleltek, hiszen még azt sem hallottuk, hogy van Szentlélek. Ezután megkérdezte tőlük, akkor milyen keresztséget kaptatok? János keresztségét, válaszolták ezek. Pál ekkor így szólt, János, amikor keresztelt, megtérést követelt, de azt mondta a népnek, hogy abban higgyenek, aki utána jön, azaz Jézusban. Amikor ezt meghallották, megkeresztelkedtek az Úr Jézus nevére, és amikor Pál rájuk tette a kezét, leszállt rájuk a Szentlélek, úgyhogy különböző nyelveken szóltak és profétáltak. Ezek a férfiak pedig összesen mintegy 12-en voltak. Amen. Imádkozzunk. Olyan csodálatos, mennyei édesatyánk, hogy Pál apostol rátalált ezekre a tanítványokra, és hogy látta, érezte, hogy miként tud mellettük úgy jelen lenni, hogy tovább segítse őket a hitük fejlődésében,
és mind a 12-jük előtt felragyogtál te, Jézus Krisztus. Felragyogott a te személyed, a Golgotai kereszt, kiontott vérednek méretetlen nagy áldás áradata, feltámadásodnak valósága, a megújulás teljesen közel került hozzájuk, és megkapták szent lelkednek ajándékát, ajándékait. Ó, Urunk, úgy várunk arra, hogy ne csak megszokásból, ne csak unottal, ne csak félszívvel, ne kétfele sántikálva legyünk a közeledben, hanem így rád találva. Ajándékozz meg, hadd legyen ez a mai Isten tisztelet egy alkalom arra, hogy egy lépéssel legalább közelebb kerüljünk hozzád. És így kérünk azokért, akiknek a hozzád való közeledését oly sok minden nehezíti. Talán a szülőföldjükön dúló háború, a rokonaik, szeretteik veszélyeztetettsége, saját maguk, testvéreik, barátaiknak nagyon-nagyon súlyos betegsége. Az a sok minden, ami akadályt jelent bennünk, hiszen úgy neveltek, úgy bántottak, úgy zaklattak minket, vagy épp az, amit a sátán akadályként emelt a te ismereted ellen. Urunk, felhatalmazunk arra, hogy jöjj és törd át ezeket, törd át, ahogy az áradás átszakítja a nagyon erős gátakat, és áradjon lelked, és áradjon az igazság, és tisztítson meg bennünket. Így kérünk a betegekért, akik már tudják, hogy rossz indulatú daganat nehezíti az életüket, a mindennapjaikat, talán rövidítés, akik súlyos, nehézen elhordozható kezeléseket kapnak, akik műtét után, vagy éppen műtét előtt vannak. Könyörgünk azokért, akik hosszú éveket küzdöttek már így végig, és végre már mehetnek iskolába, ott lehetnek a gimnáziumban. Adtál reménysugarat számukra. Kérünk, jöjj és te legyél jelen minden nehéz élethelyzetben, és add, hogy ebben a nehéz élethelyzetben veled együtt hordozzuk saját magunk és mások terheit. Amen. Készüljünk az ige hirdetésre. Most nem népdalzsoltárt fogunk énekelni, hanem egy nagyon szép fohászt is. Annyira nézzétek majd, vagy figyeljétek a szövegre, mennyire benne van, hogy mi minden gazdagsága van a keresztségnek, ami felett lehet, hogy nagyon-nagyon sokszor csak elsiklunk, és hát egy szokássá, vagy hagyományá degradáljuk, minősítjük vissza. Úristen, kérünk tégedet, keresztelj és mosd meg minket, és tisztíts meg kegyesen. A Krisztusnak ő vérével nagy bűneinket töröld el szent lelked erejében, amit te szent fürdőjegyez, mindent mi bennünk megszerez, védj körül szerelmeddel, hogy a te szövetségedben megmaradjunk mindvégiglen, minden mi gyermekinkkel. Katolikus testvéreinknek sokkal könnyebb megérteniük a keresztségnek a tartalmát, gazdagságát, mert a katolikus liturgiában nagyon ott vannak a szimbólumok. A reformáció nem túl pozitív hozadéka, hogy a szimbólumok valahogy kikoptak, különösen a református egyházból. Evangélikus templomba megyünk, még ott is látunk képet, használnak szimbolikus öltözetet, oltárterítőt, nem papi, hanem lelkészi ruhát. Ezek valahogy a mi református egyházunkból kikoptak, de nézzétek, ott van a Szentírásban, akkor ami ott van az igében, hát a reformáció utódaiként, ahhoz ragaszkodjunk, azt ne engedjük el. Énekeljük most szívünkből ezt a nagyon szép éneket, 342-es dicséret első versét.
Olyan sokszor nehéz nekünk, amit a Szentírásban olvasunk, Istenünk. Kérünk arra, hogy te nyisd meg az igét, te magyarázd ezt számunkra. Amen. Hát, ha frusztrálódtatok amiatt, hogy nem fejeződött be időben a múlt vasárnap igehirdetés, akkor elolvasva a római levélnek ezt a részletét lehet, hogy nem lopom be magamat a szívetekbe. Mert egy nehéz bibliai szakaszt fogok olvasni. Hogy könnyebb legyen követni, próbáltam a szöveget tördelni, illetve színezni. Kérlek benneteket, hogy egész lényetekkel figyeljetek rá. Pál apostol írja, tudjuk ugyanis, hogy a törvény lelki, én pedig testi vagyok, a bűn rabszolgája. Hiszen amit teszek, azt nem is értem, mert nem azt cselekszem, amit akarok, hanem azt teszem, amit gyűlölök. Mert tudom, hogy én bennem, vagyis a testemben nem lakik jó, hiszen az akarat megvolna bennem a jóra, de nem tudom véghez vinni azt. Hiszen nem azt teszem, amit akarok, a jót, hanem azt cselekszem, amit nem akarok, a rosszat. Azt a törvényt találom tehát magamban, hogy miközben a jót akarom tenni, csak a rosszra van lehetőségem. Mert gyönyörködöm Isten törvényében a belső ember szerint, de tagjaimban egy másik törvényt látok, amely harcol az értelmem törvénye ellen, és fogjul ejt a bűn tagjaimban levő törvényével. Én nyomorult ember, kicsoda szabadít meg ebből a halálra ítélt testből? Hála legyen Istennek, a mi Úrunk Jézus Krisztus által, tehát én magam értelmemmel ugyan Isten törvényének szolgálok, testemmel azonban a bűn törvényének. Nincs azért most már semmiféle kárhoztató ítélet azok ellen, akik Krisztus Jézusban vannak, mert az élet lelkének törvénye megszabadított téged Krisztus Jézusban a bűn és a halál törvényétől. Amen. Felsóhajtottatok végre egy ilyen érthető szakasz a Bibliából, amit nagyon jól értünk. Majd utalok rá, hogy a nehezen érthető mondatok mégis mennyire közel vannak, és mennyire ismerősek számunkra. És bocsánat, megtévesztettelek benneteket, mert azt mondtam, hogy Pál apostol írja, a római levelet valóban Pál apostol írja, de ez nem Pál apostolnak az önmagáról tett vallomása. Na most akkor már jól meg vagytok keveredve. Akkor próbáljunk egy kicsit tisztulni. Emlékezzetek vissza, hogy múlt vasárnap szó volt arról, hogy ebben a korban, amiben élünk, nagyon sok mindent individuálisan, magunkra nézve értelmezünk. És mivel ez van a korunkban, ezért ezen a szűrőn keresztül értelmezzük észrevétlenül is a Szentírást és a Szentírásnak az igéjét. Utaltam a missziói parancs kapcsán, hogy Jézus miközben megígérte, hogy veletek vagyok minden napon a világ végezetéig, ez nem egy emberre vonatkozott, hanem a tanítványi közösségre. De ezt mi úgy értelmezzük, hogy nekem megígérte, hogy velem marad. Hát igaz, ha én benne vagyok és részese vagyok a tanítványi közösségnek, és hallottunk erre több példát, miért értelmezzük másként, máshova rakva a hangsúlyokat a bibliai igéjét? Mert ebben a világban nőttünk fel, és ez teljesen átjárt, teljesen átitatott bennünket. És hallottatok arról is, hogy Pál apostol ott járt Efézusban, és valami alapján felismerte a tanítványokat. És talán ez volt az a nyitott kérdés, amivel befejeztem az igeirdetést, kérve, hogy gondolkozzatok rajta, hogy mi alapján ismerhette fel Pál apostol. Tudjátok, ő nem csak a rabbi volt, hanem sátorkészítő. Erre szokták mondani, magának is van tisztességes foglalkozása. Volt, a rabbiság is az, csak a világ véleményét, ahogy tovább mondja. Mint amikor azt mondják a lelkésznek egy beszélgetés után, hát nem gondoltam volna, hogy maga egy normális ember. Ugye nem az értelmi képességét, hanem hogy hétköznapi, nem olyan nagy föld felett lebegő valaki. De ezekből az anekdótákból kilépve
Ti hogy gondoljátok, mi alapján ismerte fel Pál apostol ezt a néhány tanítványt? Hogy ők többek, mint Efézus világvárosában a pogány hívők? Vagy beszélgetett velük, vagy éppen ott volt piacon, utcán ülve, hallotta a beszélgetésüket, és tovább fűzöm a gondolatokat, ahogy beszéltek, amiről beszéltek, abból leszűrte, hogy nekik érintettség van a lelkükben Istentől. Miről ismerhette még fel? Hogy jó értelemben egyszerűek voltak, nem bonyolították túl az életet. Igen. Hogy viszonyultak a többiekhez? Tovább fűzem, hogy viszonyultak egymáshoz. Jézus mondta, arról ismerik meg, hogy a tanítványaim vagytok, hogy szerettitek egymást. Hogy viszonyultak az elesettekhez, és látod bennük olyan isteni motivációt, isteni indítatást. Eszetekbe jut-e még valami? Hát mondok én még akkor egyet, és nem húzom az időt. Például a munkához való viszonyukon. Hogy a munka számukra nem egy teher, nem egy szükséges rossz volt, hanem az életüknek aktív része, amit Istennek hálából, Isten dicsőségére végeztek. Bármi is volt a munkájuk. Nem tudjuk, ezeken csak most mi gondolkoztunk, de egy azért biztos, hogy valahol nem egy bizonyos helyen találkozott ezekkel a tanítványokkal. Mit gondoltok, hogy melyik épület az, amit kizárhatjuk, hogy ezekkel a tanítványokkal nem ott találkozott? Nem a zsinagógában. Nem a zsinagógában. Apollósra ott talált ez a keresztény házaspár, de itt meg sincs említve, hogy ők a zsinagógába jártak volna. Napjaink története ez. Érintettség az igéből. A lelkész úr, én úgy szeretem a 10 parancsolatot, az annyira tiszta, még Jézus hegyi beszéde, hát mindenkinek így kéne élni. Jelez valami érintettséget Istentől. Ők még beszélgetnek is egymással, mint ilyen kis baráti vagy házi közösség. Ne értsétek félre, nagyon fontosak a házi közösségek, a baráti közösségek. Ezt nem úgy mondom, hogy mint hogyha azokkal baj lenne. De az nem fel sem merült, hogy ők menjenek a zsinagógába. Lehet, hogy nem is zsidók voltak. Az is lehet, hogy zsidók voltak, de fel sem merült bennük. De Pál mégis érezte, hogy ezeken az embereken érződik, hogy ismerik a Bibliát. Itt ül a templomban valaki, akivel amikor találkoztam, nem tudtam, csak érződött rajta, hogy egészen másként gondolkozik, mint én, jó értelemben. Hogy az erkölcsi szintje nagyságrendekkel feljebb van, mint az enyém. Később tudtam meg, hogy 6-7 éve ő rendszeresen olvasta a Bibliát. És közben mondta, hogy ő tudja, hogy nem hívő. Olvasta a Bibliát, hatott rá az életére, a gondolkozásmódjára, a lelkületére. És én hitetlenül ezt nem tudtam, hogy mi az, csak érzékeltem, hogy valami egészen más, mint ami bennem van, ahogy én élek. Tanítványokra talál Pál, és hogyha ezt olvasok a Bibliában, hogy tanítványokra talál, mi keresztényeknek azonnal beugrik, hát ők is hívők voltak. Ők is Jézus követői voltak. De Pál apostol, ahogy beszél velük, valami feltűnik neki, hogy első ránézésre, néhány rövid beszélgetés után érzi, hogy nekik van isteni érintettségük, de egy kicsit mélyebben megismerve őket, rájön, hogy hát érintettségetek van. De valami tulajdonképpen hiányzik. Mit gondoltok, hogy minek a hiányát kezdte érzékelni Pál apostol, amikor egyszer, kétszer, háromszor már többször találkozott velük? Ne is válaszoljátok meg. Csak gondoljátok végig magatokban. Minek a hiányát, és most egy picit vissza fogok lépni ennek az ige szakasznak az elejére, amit felolvastam. Ezt a római levélben olvassuk, a római levél 7. fejezetében,
és ha szeretitek tanulmányozni a Bibliát, elolvassátok az egész 7. fejezetet, egyszer találjátok meg azt, hogy lélek, nagybetűvel a Szentlélek. Folytatjátok a 8. fejezettel, minden mondatban gyakorlatilag ott van a lélek, a Szentlélek, az Isten lelke, Krisztus lelke. Tehát így olvasva is feltűnik, hogy a 7. fejezetben nagyon hiányzik onnan a Szentlélek, a 8. pedig árad a Szentlélek. Nézzétek majd meg otthon ezt a római levélben. És Pál apostol ír egy lelki állapotról. Arról az állapotról, amire azt mondja, hogy tudjuk, hogy a törvény, Isten törvénye lelki. A Szentlélek által való, tudjátok, a Szentlélek által szóltak Isten szent emberei. Az Ószövetség a Szentlélektől fogant. Azt mondja, közben én érzékelem, hogy mennyire jelen van a bűn az életemben. És arról ír Pál apostol, hogy nem tudjuk ezt hova tenni, hiszen az értelmünkkel mi engedelmeskedni akarunk Isten parancsának, most leszűkítem a 10 parancsolatnak, közben pedig azt veszem észre, hogy nem tudok nem haragudni. Nem tudom nem kívánni, ami az övét, mert annyira sóvárok utána a szemem, a testem, a lelkem. És én meg akarom szentelni a nyugalom napját, és amikor végre már úgymond nem dolgozom, akkor is felesleges dolgokkal pazarlom el az időmet. És rájövök, ez mégsem a megszentelése a nyugalom napjának, akkor sem, hogyha nem dolgozom. És vallom, hogy nem akarok más Istent imádni, de ráébredtem arra, hogy a hírnevem az micsoda bálvány számomra, hogy mit gondolnak rólam mások. Éltetek át valami ehhez hasonló küzdelmeket? Nem pont ezt? Vívódást a szívetekben, hogy szeretném, és nem tudom. És akkor ment az ószövetségi embere, ment a templomba, vitte a bűnéért az áldozati állatot, látta, hogy a bűne következményében a pap levágta, megölte az állatot. Így mondom, inkább feláldozta, kapott egy áldást a paptól, hogy menj el megtisztulva. Hazament, néhány napig, hétig, talán sikerült úgy élni, utána megint nem. Erről a küzdelemről ír, hogy azt fedezem fel, ha őszinte vagyok magamhoz, hogy a bűnt szolgálom. Hiába az értelmemmel Istennek akarok engedelmeskedni, és nem tudom azt tenni, amit én egyébként akarnék, hanem azt teszem, amit gyűlölök, a bűnt. Mert szakítani akarok már vele. És azt mondja, hogy itt van bennem az akarat, akarjam a jót, de valami megakadályoz, nem tudom azt véghez vinni. Hiszen nem azt teszem, amit akarok, a jót, hanem azt, amit nem akarok, a rosszat. Nem, bizonyára érzitek ezt a lelki vívódást, ez egy őszinte embernek a vívódása. Aki nem azt mondja, hogy na, többi se külön, meg egyébként is adakozni, meg én adakozok a legtöbbet, és valamit találja, meg én élek a legszebben, meg én többször voltam 2 templomban, istentiszteleten, misén, mint a másik. Tehát ez nem egy ilyen nagyon lezser, semmivel nem törődök hozzáállás, ez egy belső, őszinte vívódása annak az embernek, aki szeretne Isten közelébe kerülni, és azt mondja, hogy egy idő után arra döbbenek rá, hogy ez nem egy szokás, hanem ez egy törvény. Olyan törvény, amit muszáj betartanom. Nem tudok kilépni ennek a törvénynek a hatálya alól, mert csak a rosszra van lehetőségem. És megint ismétli, gyönyörködöm az Isten törvényében. Gyönyörködöm, a te igéd, az életem világossága. A szívembe zártam beszédedet, de másként élek mégis. És azt mondja, hogy van bennem valami, ami az értelmem törvényével ellen küzd, és erősebb, megragad, megkötöz, fogjulejt a bennem lévő bűn törvényében. És itt kiált fel, én nyomorult, kicsoda szabadít meg engem ebből. Így fog ez menni egész életemben.
Hogy fogok megállni az Isten ítélőszéke előtt? Hát én is tudom, hogy nem tudok rá figyelni, nem tudok neki engedelmeskedni. Kész, végem. Ez egy nagyon őszinte ember, nagyon őszinte emberek vívódása, az ószövetségi hívő embernek a vívódása. Pál apostol néhány tanítványra talál, és kiderül, hogy ők Keresztelő János tanítványai. Ő volt az Ószövetség legnagyobb profétája Jézus szerint. Azt mondja, hogy asszonytól született, nincs nagyobb az asszonytól születettek közül nála. Jézus szerint a legnagyobb proféta. De ő sem élte át az újjászületést. Ő sem élhette meg Krisztus kereszthalálát. Nem élhette meg a feltámadást, a Szentlélek kitöltését. Mentek, zarándokoltak az emberek, tudjátok, Jánoshoz, mert ott volt bennük ez az őszinte vívódás. És kik mentek oda? Mentek a katonák, mentek a vámszedők, mentek az írástudók, a farizeusok, akik őszintén belenéztek az Isten igéjébe, és mondták, hogy tanítom, de megtartani nem tudom. Micsoda képmutató vagyok, de Uram, szeretem az igédet, muszáj, hogy tanítsam. Kibukik belőlem, tehát hogy élek én ehhez képest? Őszinte, vívódó lelkek. És mit mondott János? Keresztelkedjetek meg, bűneitek bocsánatára. Mit nyújtott Jánosnál a keresztség? Meg van bocsátva a bűnöd. És kérdezik, jó, de most mihez kezdjünk? És azt mondta a vámszedőnek, ne követelj többet, mint ami elő van írva. A katonának, elégedj meg a zsoldoddal, és ne erőszakoskodj. Adott kézzelfogható mankókat, útmutatókat, de sejtitek, hogy mi lett a folytatás. Ha ezt sikerült megtartani, akkor az élet más terén jelentkezett a bukás. És ott volt nagyon-nagyon sok szívben, Istenem, én nyomorult, ki fog engem ebből megszabadítani? És ez nem Pál apostolnak, az újjászületett embernek a kérdése, hanem a Krisztusra nem talált ószövetségi ember vívódása. És Pál ezt érzékeli a tanítványoknál, akikre rátalált, valami hiányzik. És mit kérdez tőlük? Ez rávilágít arra, hogy mi hiányzik. Mi nem volt jelen az életükben, vagy ki nem volt jelen az életükben. Így szólt hozzájuk, kaptatok-e szent lelket, amikor hívőkké lettetek? Nem is kinek a hiányát érzékeli Pál? A Szentlélek megújító munkájának a hiányát érzékeli az életükben hívők, ők tanítványok, ők. Hogy ne lennének azok? Az alapján, ameddig az Ószövetség el tudott vezetni, azok. És ezt értékeli Pál, és valamit nem ért. Hogy lehetséges az, hogy ti nem kaptatok szent lelket? És azonnal megkérdezi tőlük, hát akkor hogyan keresztelkedtetek meg? Ez szerint Pálnál mi volt természetes, hogy mikor adatik a szent lélek? A keresztségben. Ugye ők felnőtt emberek, döntenek Jézus mellett, a keresztények, ezt a döntést pecsételték meg a Jézus nevével, pontosabban az Atya, Fiú, Szentlélek nevébe való beleoltatással, belekereszteltetéssel, és Pálnak egyértelmű volt, hogy adatik a Szentlélek. Gondoljatok a pünkösdi ige hirdetésére Péternek, kérdezik, hogy mit csináljunk. Atyám, fiai, férfiak, és azt mondja, keresztelkedjetek meg, és megkapjátok a Szentlélek ajándékát. Hogy amikor az ember kifejezte, szövetségre lépek veled, Istenem, mert te Jézusban már szövetséget ajánlottál fel. Ezt a szövetségkötést megpecsétli Isten a szent lelkével. És a szent lélek, akiről Jézus azt mondta, majd a lélek elvezet titeket minden igazságra.
A lélek az enyémből merít, mondja Jézus, és mindazt kijelenti nektek. A lélek az, aki által Isten bennetek fog lakni. Azt mondja, én elmegyek, de a lélek által veletek leszek. Isten jelenlétének valósága, a közösség megélése ott van a Szentlélek által a keresztény ember életében, aki Jézusra merte bízni magát. És miközben tudja Pál, hogy nem is tudnak a Szentlélekről, de ha nem tudnak a Szentlélekről, akkor hogy keresztelkedtek meg? És hát mi megkeresztelkedtünk János keresztségével a bűneink bocsánatára. És kérlek, zárjátok szívetekbe, ti, akiknek ég a szíve azért, hogy az evangéliumot érthetően továbbadjátok. Zárjátok szívetekbe, hogy most hogy cselekszik Pál. Kinek a tanítványai voltak ők? Keresztelő János tanítványai. Nézzétek, kire fog most hivatkozni Pál, hogy tovább segítse őket? Arra, aki az ő mesterük, aki számukra tekintély. Nem görög költőt idéz, mint Athénban, ott a görög költő volt a tekintély, azért idézi. Hát idéz Keresztelő Jánostól. Jól tettétek, de János azt mondta, hogy majd abban higgyenek a tanítványai, aki ő utána fog jönni. Akiről elmondta azt, hogy én vízzel keresztelek, de ő majd Szentlélekkel keresztel meg titeket. És azt mondja Pál, hát a János, a ti mesteretek Jézusról jövendőlt, Jézusról beszélt, hogy benne higgyetek. Jegyezzétek meg. Ha valakinek szeretnétek segíteni, hogy a hite épüljön, mélyüljön, akkor ne olyat mondjatok, amit ti itt a gyülekezetben értetek. Ő meg még a kifejezés sem érti. Értsétek meg őt, a gondolkozás módját, értsétek meg, hogy számára mi a tekintély, kapcsolódjatok oda, és onnan indulva, onnan tovább lépve, hirdessétek majd neki Krisztust, az Isten valóságát és igazságát. És ezután rádobbant a szíve ennek a 12 tanítványnak. Rádobbant a szíve erre az üzenetre, és megkeresztelkedtek. Ugye a nagy kérdésünk, hogy a mai világban van-e szükség gyülekezetre? Van-e szükség igehirdetőkre? Pál még kérdezi, hogy hát hogy hallják még az Isten üzenetét, ha senki nem hirdeti az igét? Hogy hirdessék az igét, ha nem küldettek el? És így tovább. Szintén a római levélben, tehát napjainkban, amikor itt van a mesterséges intelligencia, és akkor megadod neki a kérdést, hogy kérlek, írjál nekem egy ige hirdetést, ami arról szól, most nagyon szomorú vagyok, és vigasztaljon meg. És a mesterséges intelligencia max. 1 percen belül ki fog nyomtatni neked ad egy akárhány oldalas ige hirdetést, ami, hát ha te szomorú vagy, akkor majd megvigasztal. Vagy kérhetsz tőle mást. És a mai korunkban hát mi szükség lesz igét hirdetőkre? Ige hirdető nem csak a lelkipásztor, hanem te is, aki bizonyságot teszel a szomszédodnak, a családodnak, a haragosodnak, az életeddel, szavaiddal, viszonyulásoddal, cselekedeteddel. Így értsd az ige hirdetőt. Hát mi szükség van akkor ige hirdető? Mi szükség van akkor gyülekezetre? Tudjátok, lehet, hogy papíron, mondatokban szuper jó igehirdetést állít össze a mesterséges intelligencia nagyon sok igehirdetésből, valamilyen algoritmusok mentén. De gondolj arra, amikor ott voltál egy váratlan helyzetben, és szíven talált az Isten igéje. Amikor a munkatársad nem is igét mondott, csak feltett egy kérdést, amit meghallottál, és összeszorult a torkod. Mert tudtad, hogy ez nem a munkatársad kérdése a főnöktől, vagy a kollégától, hanem Isten kérdez téged. Erre nem lesz képes a mesterséges intelligencia. Jézus azt mondta, hogy az mennyei atyám elküldi a szent lelkét. Arra nem tett ígéretet,
hogy szuper számítógépek, szuper programjaiba is beleadja Isten a szent lelkét. Efézus utcáján járva, nem az ókori Facebook vagy Meta hirdetéseket olvasták ezek a tanítványok, hanem valaki felfigyelt rájuk. Értette, hogy tovább kéne mélyülni a hitükben. Úgy volt mellettük, hogy ezt el tudják fogadni. Segített, és miközben megkeresztelte őket, rájuk tette a kezét. Kiáradt életükbe is a Szentlélek, aminek valóságos nyoma, gyümölcse volt. Mit csináltak ezek a tanítványok? Elkezdtek nyelveken szólni. A Szentléleknek nagyon-nagyon sok ajándéka van. Egyik, hiszem, én nem tudok nyelveken szólni, de csodálatos ajándéka a nyelveken szólás. Amikor valaki sokkal mélyebb kapcsolatban tud imádkozni Istennel, mert megkapta ezt az ajándékot. De ha megnézitek a nyelveken szólásról szóló igéket, a nyelveken szólásról azt mondja az apostol, aki nyelveken imádkozik, magát építi. Nagyon hasznos, nagyon áldott ajándék. Aki tud nyelveken szólni, épül, mélyül a hithez. Csodálatos ajándék. De azt mondja, de hogyha valaki a gyülekezetben elkezd nyelveken szólni, állítsátok le. Hát azt senki nem fogja érteni. Hát ha van valaki, aki érteni és el tudná mondani, csak abban az esetben, de akkor is csak egy-két ember szóljon. De azt mondja Pál apostol, hát nézzétek, ott van a Szentlélek ajándéka, a profétálás, az igehirdetés, és még annyi más. Azt mondja, én inkább 5 szót szeretnék értelemmel szólni, amit megértenek a körülöttem levők, mint 10 000 szót imádkozni nyelveken, amit nem ért senki. Csak Isten és én. Miért? Mert fontos, hogy a közösség, a gyülekezet épüljön. És Pál apostol ott látja és hallja őket, amint megszólalnak nyelveken. Minek volt ez az ékes bizonyítéka? Hogy megkapták a Szent Lelket. Hát ez történt pünköstkor. Ez történt Péter nyomán, amikor elment Kornélius századoshoz. Ez történik most. Istentől egy nagyon aktív, erős visszajelzés arra, hogy igen, ezek az emberek összefonódtak, összekötöttek a mindenható Istennel Jézus által. Jézus megváltotta, feltámadása erejével megújította, szent lelkével elpecsételte őket magának. Mikor történt ez a nagy ajándék? Akkor, amikor szívükben készek voltak Jézussal szövetséget kötni, és ezért ők megkeresztelkedtek. Kinek a nevébe keresztelünk? Az Atya, Fiú, Szentlélek Isten nevébe. A görög szövegben eddig van. Nem tudom, hogy a magyar fordítások miért mondják azt, hogy nevében. A nevében az, hogy valaki nevében elmegyünk, ez is hatalom, de nevébe keresztelni, ez beleoltatni, összeköttetni, összeforrasztani, az Isten nevébe történik a keresztelés. Miért járjak gyülekezetbe? Miért van szükség gyülekezetre? Azért, mert egyedüli kóborhívőként, vagy 8-12 fős, nem kóbor, házi csoportként, baráti csoportként. Ezek a tanítványok Efézusban életük végéig benne maradhattak volna Keresztelő János tanításában. Benne maradhattak volna ebben a vívódásban, amit bizonyára ők is őszintén megéltek. De mi történt? Mi történt a megtérésükkel, a Szentlélek ajándéka megkapásának után? Felkiált, hála legyen Istennek, a mi Urunk Jézus Krisztus által. Mert eddig értelmemmel szolgáltam csak Isten törvényének, testemmel a bűntörvényének, de nézzétek, ez már a 8. fejezet első verse. Most már semmiféle kárhoztató ítélet nincs ellenünk. Miért nincs?
Azért, mert Krisztus Jézusba oltattunk bele a keresztség által. És az élet lelkének, az törvénye, a Szentlélek megszabadított Krisztus Jézusban a tagjainkban levő bűn és halál törvényétől. De erre azt mondod, hát amióta megkaptam a lélek ajándékát, azóta is vétkezek. Hát örülök, hogy őszintén ezt beismered magadnak, mert ha azt mondanád, hogy nem, akkor abban azért kételkednénk. Persze, hogy vétkezel, mert itt élsz, nem leszel erkölcsileg makulátlan. Nem tudsz az lenni. Nem tudsz minden kísértésnek ellenállni. De hadd hozzam ezt a hasonlatot. Ami miatt szenvedett az ószövetségi hívő, az a menetrend szerinti bűn volt. Minden faluban, minden kocsmánál, stb. Megáll a busz. Menetrend szerint következik el. Amit majd tapasztalsz, hogy igen, nem lettél bűntelenné, de ez már balesetszerűen érkező bűn. És azért óriási különbség van a között, hogy menetrend szerint mindenütt meg kell állni, vagy pedig baleset történik, elesel, úgy beszéltél, megütötted, belerúgtál, átkozódtál, vagy pedig folyamatosan ez áradna. Óriási a különbség. Megkapták a lélek ajándékát a tanítványok, és én nincs leírva, csak én feltételezem, hogy ezek a tanítványok csatlakoztak az Isten népe közösségéhez, vagy Efézusban, vagy máshol, vagy együtt, vagy külön-külön, mert a lelki otthonban ott van bennünk a lélek, vágyunk megérkezni, vágyunk bekapcsolódni és betagozódni. Szükség van a gyülekezetre? Hát mivel a gyülekezet a Krisztusnak a teste, a testedben szükséged van a jobb karodra, szükséged van a bal lábadra, szükséged van a füleidre. Minden bizonnyal. Ugye Sándor bácsi el tudná mondani, amikor nehezebb járnunk, ugye mennyire korlátoz bennünket a lábaknak a nehéz mozgása. Hogy ne lenne szükségünk ezekre? Hogy ne lenne szükséged a testvérre? Csak abban az esetben nincs, ha meg vagy elégedve önmagaddal. De ha meg vagy elégedve önmagaddal, akkor nem csak magadat nem ismered, hanem valójában Istent sem ismered eléggé. Mert nem perfekcionistának, tökéletesnek kell lenned, hanem tökéletes odaszánással keresni és követni Krisztust. Nem csak neked, nekem is, mindannyiunknak. Amen. 130. Zsoltárunk 4 versét énekeljük, válaszol az ige hirdetésre. 33. Azt olvastam, de mást mondtam, akkor a 133-as, igen, ami ki van vetítve. Köszönöm szépen.
Imádkozzunk. Menj, édesatyánk! Neked ajánljuk gyülekezetünket, életünket. Te gondoltál el, te alkottál, te teremtettél. Akaratod szerint váltott meg bennünket fiad Golgotai véres kereszt halálával, és szent lelketek akaratod szerint újítja életünket. Urunk, neked ajánljuk gyülekezetünket, és elét hozzuk most a presbiteri tisztújítást. Felügyelőknek, felelős vezetőknek a választását. Kérünk arra, hogy te legyél jelen a választásban, és te ruházd fel őket igéddel és szent lelkednek erejével. Hogy legyenek készek és tudjanak bennünket Krisztus lelkével figyelmeztetni, inteni, buzdítani, bátorítani, ösztökélni, a hitben tovább segíteni, megtanulni, mit jelent tanítványként élni, szolgálni, a te lelked által, missziói lelkülettel nézni ezt a világot, és munkálkodni a te világodnak megújulásán. Jöjj és szent lelkeddel, pecsételj el így bennünket, jelen levőket és távol levőket egyaránt. Amen. Jöjjetek és fennállva emeljük szívünket még Istenhez, a mi atyánk szavain keresztül. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Áldásvétel előtt énekeljük még el a 73. Zsoltárunknak 2 verset. Mi kell nékem odafenn az égben, veled élek, te vagy osztályrészem. Jöjjetek, fogadjátok fennállva Istenünk áldását. Jézus Krisztus szavaival áldalak meg benneteket, ő így szólt, ha valaki nekem szolgál, engem kövessen. És ahol én vagyok, ott lesz az én szolgám is. Mennyei atyánknak szeretete, Krisztus Jézusnak kegyelme, és a Szentlélek közössége legyen és maradjon minnyájatokkal. Amen.
Egy perc türelmet kérünk, átrendezzük a templomot a választói közgyűléshez. Isten oszta Ibolya néni, örültem, mikor láttam már